A tizedelnek. Ez a folyamatos etetésnek, a vadgazdák törődésének köszönhető. A medveállomány sem csökkent, csak fiatalabb lett. Hát ez egy ilyen 10 centi körüli fiatal állat. Valószínűleg, hogy másodéves, második végén lévő bocs, aki az idén először közlekedik az anyja nélkül. A legendás indián nyomkeresőket megszégyenítő szakértelemmel olvas a medve lábnyomából Szabó Szilárd. De nem csak ebből, a medve űrülékéből, a fák törzsén hagyott nyomokból, az odók és barlangok felméréséből következtetni tud az állomány nagyságára, jellemzőire. Sajnos a tapasztalatok azt mutatják, hogy a medvék kora mérete csökken, tehát egyre kevesebb az igazán nagy testű öreg állat, ami nem jó az állomány szempontjából természetesen. A szigorúan védett vadállatokat vadászok tizedelik, nem törődve a következményekkel. Jelenleg mintegy 6000 medve él az országban. Most Románia szerte megpróbálják felbecsülni a vadállományt. Nem csak a medvékét, a vadászható fajok és a szigorúan védett nagyragadozók számát, de nemi és korcsoportok szerinti megoszlását is felmérik a vadőrök és a környezetvédelmi ügynökségek munkatársai. Szükséges a lajstromba vétel a vadgazdasági számításokhoz és az idei teendők meghatározásához. A kemény tél jelentős pusztítást végzett a vadállományban, főként a vaddisznók között. Hiába próbáltunk neki kivinni a táplálékot, odaszállítani. Volt olyan napok, amikor meg se ették. Tehát ez, hogy miért, ezt nem tudom megmondani, miért nem. De úgy állapítottuk meg, hogy elég nagy veszteség volt a vaddisznóból. Ugye a tavalyi gyengébb kondícióval rendelkező malacok elhúztak, megfogtak belőle a farkasok, egy jó párat. Egyre több viszont az őz és a szarvas, ami a bőséges téli etetésnek köszönhető.